Sajó Sándor, magyarnak lenni. Magyarnak lenni, tudod, mit jelent? Magasba vágyva tengni egyre lent, mosolyogva, mint a méla őszi táj, nem panaszolni senkinek, mi fáj. Borongni mindig, mint a nagy hegyek, mert egyre gyászlik bennünk valami sokszázados bú, melyet nem lehet sem eltitkolni, sem bevallani. Magányban élni, ahol kusza árnyak bús tündérekként föl-föl sírdogálnak, s szálaiból a fájó képzeletnek fekete fényű fájtlat szövögetnek, és bút és gyászt és sejtést egybeszőve ráterítik a titkos jövendőre. Rabmódra húzni idegen igát, álmodva rólad büszke messzi cél, s meg-megpihenve a múlt emlékeinél, kergetni téged, csalfa déli báb. Csalódni mindig, soha célt nem érve, s ha szívünkbe már apadoz a hit, rátakargatni sorsunk szálsebére, önámításunk oldus rongyait. Én népem, múltba vagy jövőbe néz, magyarnak lenni oly bús, oly nehéz. Magyarnak lenni, tudod, mit jelent? Küzdelmet, fájót, véges végtelent, születni nagynak, bajban büszke hősnek, de döntő harcban nem elég erősnek. Úgy teremtődni erre a világra, hogy mindig vessünk, de mindig hiába, hogy amikor már érik a vetés, akkor zúgja rá írtó jégverés. Fölajzott vágyja, szomjan, keseregve, a szabadító Mózest várni egyre, hogy porrázúzza azt a színpalat, mely végzetünknek kövült átkául. Ránk néz merőn, irgalmatlanul, s utunkat állja szól, hallgatnak. Ágyatra szólni furcsa végzetünk, mely sírni késztő tréfát űz velünk. És mert sok bajunkat nincs kin megtorolni, egymást vádolni, egymást marcangolni, majd folytott kedvünk, hogyha megdagad, szilajnak lenni, mint a bércpatak, vagy bánatoknak hangos lagzián nagyot rikoltni, hajrá, húsz cigány, háborgó vérrel kesergőn virradni, hogy minekünk, haj, nem tud megvirradni, hogy annyi szent hív, annyi ős erő, megsebzett sasként sírva nyögdelő, miért nem repülhet fönn a tiszta légben, munkás szabadság édes gyönyörében? Hogy miért teremtett bennünket a végzet? Bús csonkaságnak, fájó töredéknek, tombolva inni hegyeink borát, keserveinknek izzó mámorát, s míg vérünkben a tetvágy tüzenyargal, fölbúgni tompa lázadó haraggal, s mikor szívünk már majdnem megszakad, nagy keservünkben, bús szégyenünkben, falhoz vágni az üres poharat. Én népem, múltba vagy jövőbe néz, magyarnak lenni oly bús, oly nehéz. De túl minden bún, minden szenvedésen, önérzetünket nem feledve mégsem, nagy szívvel, melyben nem apad a hűség, magyarnak lenni büszke gyönyörűség. Magyarnak lenni nagy szent akarat, mely itt reszket a Kárpátok alatt. Ha küszködőn, ha szenvedőn, ha sírva, viselni sorsunk, ahogy megvan írva. Lelkünkbe szív a magyar földünk lelkét, vérünkbe oltva ősök honszerelmét. Féltőn borulni minden magyar rögre, s hozzátapadni örökkön örök.